Sziasztok! A mostani videómban azt mutatom meg, hogy hogyan tudjátok a bakelit óra szerkesztést elvégezni mobiltelefon segítségével. Azonban itt szeretném megjegyezni, hogy a szerkesztés sokkal egyszerűbb egy asztali PC-n vagy egy laptopon a nagyobb képernyő méret miatt. Lássunk is hozzá. A szerkesztőben különböző opciók közül tudtok választani, ilyen például a világítás típusa. Itt ki tudjátok választani, hogy legyen-e világítás az órátok mögött, és ha legyen, akkor milyen típusú. Lehet választani sötétben bekapcsolódó típust. Ez azt jelenti, hogy szürkületkor vagy esti fényeknél a világítás automatikusan bekapcsolódik, nappal pedig kikapcsolódik, így kivéli az elemeket. Ezen kívül választhatok okos világítást. Ez pedig azt jelenti, hogy a mobiltelefonotok segítségével egy alkalmazáson keresztül tudjátok állítani a világítás háttérszínét, kibe tudjátok kapcsolni a világítást, valamint különböző effektek közül tudtok választani, mint például áttűnési világítás, vagy pedig ütemre villogást is be tudtok állítani. A világítás színénél ki tudjátok választani, hogy milyen színű háttérvilágítást szeretnétek, valamint tudtok matricát is választani. Itt előre definiált matricák vannak, évfordulókra, születésnapokra, azonban mi az első számú matricát mindig az órához egyedileg tervezzük meg, tehát ez illik a legjobban mindig az órához. Ezen kívül tudtok választani mutató típusát, itt hosszú és rövid közül tudtok választani, megmutatom például a hosszú hegyes, ez így néz ki a képen, a rövid hegyes pedig nyilván sokkal rövidebb. Tudtok választani ugye itt hegyes, kerekített végű, vagy pedig díszes mutató közül, valamint ki tudjátok választani ezeknek a színét is, tehát külön a nagy mutatót, külön a kis mutató színét. Van olyan típusú mutatónk, ami a sötétben világít például. Ezen kívül, ezt visszaállítom fehérre egyenlőre, tudjátok a másodperc mutatót választani. Itt nyilván egy hosszú mutatóhoz egy hosszú másodperc mutató illik, a rövid mutatókhoz pedig a rövid másodperc mutató illik. Azonban itt ki tudjátok választani, hogy hagyományos kattogós óraművet szeretnétek, vagy pedig sweepes, azaz ilyen halkan járós, folyamatosan járós óraművet szeretnétek az óra mögé rakni. Egyedi szöveget tudtok a matricára írni, például most ráírjuk azt, hogy boldog születésnapot. Így. Ez itt kicsiben megjelenik az órán. Zoomolni. Úgy tudtuk, hogy a kép alá kattintotok, és úgy zoomoltok. Magán a képen a zoom funkció nem működik. Ha rázoomoltatok, akkor pedig át tudjátok helyezni ezt a szöveget bárhova a matricára. Ha visszazoomoltok, akkor ki tudjátok választani a színét, és esetleg a betűtípust is. Így most már ez így néz ki. Ezt meg tudjátok ti is egyszerűen egyedileg otthon tenni magatoknak, azonban, hogyha egyedi matricát szeretnétek egyedi felirattal, keressetek minket bátran a megadott formokon, és szívesen segítünk nektek megtervezni egyedi matricát is az órára. Ezen kívül plusz írási felületet tudtok hozzáadni az órához. Ugye látható, hogy itt az óra felületére magára nem nagyon lehet írni, nincs rá hely, azonban, hogyha ezt a funkciót bekapcsoljátok, akkor megjelenik egy sáv, ahová írásokat tudtok elvégezni. Ennél az óránál tipikusan szokták kérni, például egy dolgozónak, hogy mennyi ideig dolgozott a MÁV-nál, azt szokták ráíratni, tehát írjuk mi is rá, hogy 1992-től mondjuk 2023-ig dolgozott. Akkor ez itt megjelenik. Természetesen ez is kivágásra kerül, és a háttérszín itt is át fog ütni majd a világítás ezen a kivágáson. Ezen kívül tudtok még sürgősségi gyártást kérni. Ez azt jelenti, hogy ha nagyon sürgősen kell nektek ez az óra, és este 10-ig leadjátok a rendelést, akkor még aznap este 10-ig ezt legyártjuk, másnapra megrendeljük a futárt, így már harmadnap ez már hozzátok tud kerülni, ez az óra. Esetleg még meg tudjuk azt nézni, hogy ez hogy néz neki élőben ez az óra. Ez nagyjából ez az óra így néz neki, legyártva. Remélem tudtam nektek segíteni, további szép napot, sziasztok!